jó az ágyba! Nem tudtál ki, elég! Elment a Lidi néni a vásárba, csuhajja, batyút kötött a hátára, csuhajja. Someone I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say. Leszarom, soha meg nem. Nobody sees, nobody knows. We are a secret. Mert a nézését, a meg a járását, csípőjének a ringását. Mondd meg, különben! Ne, csak a gombokat, meg gumicukorból vannak! Akkor mondd, hol rejtőznek? Sziasztok, srácok! Olaf vagyok, és szeretem. Valami van a levegőben, valami, ami éjjel összerak. Van valami a levegőben, valami, ami reggel